Adab, tesó, adab. Na, gyerekek. Admin van itt. Hallod, előtt megbaszlak. Csak szólj. Én pedig éltem a zenét, jó volt. Történik velem. Hallottad tesó a zenét? Hello. Hali. Várj, nekem volt egy zsigulim. Az ember messze menne. Aztán komoly zsigulimba. Hogy én nyitom be? Jaj, kilövik szegény gyereket. Szevasz, Big Mac. Szoszi tesó. Lőttem a kerekét a gecibe. Látjál. Na, lehet imó. Gyere Pityukám, nem védtél meg, gyere. Vezessél tesó, vezetsz? Vezessél, még fejben nekem dolgozom. Az a baj, hogy nekem itt is. vagyok, csak nem tudok vezetni. Belém jössz tesó, most kifizeted? De jó kép lett rólam, hát. Melyik kedvenc? Komoly. Ez komoly, hát. Melyik szerültőleg? Hát a redványos, vagy jó van. Jaj, szorunk kívül. Máma felmentem, ott én voltam csak. Belemerültünk itt a telefonozásba. Az a baj, hogyha hát nyilván beállok még egy kicsit szoliba, szerintem egy órát. Aztán fognak jönni egy csomóan. Hát ja, ezért nem akarok én sem beállni. Figyelj, nekem úgyis mondjuk de mondjuk lehet beállok. kajára, piára. Például volt úgy, mikor ide jöttem, egy-két nap. Ki kellett menni valakinek megszerelni a kocsiját, ott robbant le a redline mellett. Elszaladok odáig. Megszerelem neki. Azt mondja, mennyi lesz? Semmi. Mire visszamegyek, ott van a redline-nal, azt mondja, ne szedjön egy kis apra. Dik adott nekem egy milliárdot, csak úgy random. Igen, van egy ilyen srác, aki tőlünk kilépett. Egy Audi RS8 volt, azt hiszem, vagy RS7, tudja. Valami olyasmi, nem tudom igazából, aki mondjuk ilyen 1 milliárd... Szia papító! Szia papító! Várjál, nincsen térelő, he? Jaj. Ez komoly ez a tehetség. Az igen. Jó, még arany. Na jó, akkor. Jó, menjünk ám, vegyük ki ezt a páldamercit. Na, de most már nem tudom letenni megint. Hogy kell letenni a telefon? Te le tudod tenni? Próbálkozok. Telefont hogy kell letenni, hát? Big Mac, az autó még nincs meg, leütlek. De jó van, most ne arról beszélj, hogyan tegyük le a telefont. Gyere ide, adok valamit. Nekem is adhatsz, Big Mac meg ne adj. De hogyan tegyük le a telefont, hát? Hallod? Gondolj az F2-re, vagy az F1-re. De nem teszi le, hát hívásban vagyunk. Hát te Big Mac álljon. De Big Mac se tudja. Annyi van nálam, na várjál, most én letudtam. Így most engedd meg is iszok. Ugye úgy beállok, mint a csapó. Vigyünk el erre az üzletre viszkit, mit szóltok? Na, azt utána megkaparom tovább a szószégyeket. Ez a legjobb haver, ez a legjobb ember. Igen, hát képzeld el, én is ott dolgozom. Figyelj, én is ott dolgozom. Tanítok 6 embert. Biggie! Itt vagyok, de még nem dolgozok nagyon. Haló, haló.
Azt mondja, a fasz ki van velük, azt mondja, oda meg mondom, mossák le az autót, azt mondja a másik. Idejövök, leköpödöm az autót, lemosom. Hát mondom, Letúrházol, az csáj. Te szemtelen, nem köpködöd a Ja, te kocsikat? vagy az, Dávid, szevasz. Mondjad? Ne köpköd itt a kocsikat a hírek. Valakinek egy 4 személyes kocsi esetleg, úgy elzsalunk a lefoglaltat. Ja, menjünk már a lefoglalthoz. Ti megpúrtatok a viszkitől, mert én nem. Hát én se. Én se. Várj, akkor A elmegyek. vízzel Milyen öntöttem valami föl, hogy ne köptetés? jusson annyira. Ez valami Rendőr ne köptetés. tudja meg. Ezt színékó kell használni szolgálatban, amikor benne szerelő, vagy valami benne köptető szerelni. volt. Mi a faszomat akarsz? Na, akkor kell a Fordon, vagy már nem? Kinek? Hát, hogy elmenjetek a lefoglaltba. Mehetünk, ja. Gyere te is, ha akarsz amúgy. Hát igazából megyek vissza. Ha keresnétek... Hallod, ha keresnétek, akkor ott vagyok HKS-en. Hát felhívok. Oké, rendben. Szia tesó, szeretlek. Jó van, csúmi. Ülj már be Big Mac. Hallod, Geco? Én vigyázott a papi. Láttam. Mondjad. Jó üzletet csináltam. Hogy a viharban ezt Ugye? szeretem, mikor úgy csinálod az üzletet, hogy én mondom. Ugye. 200 milliót csináltam, 1,5 milliárd. Nekem is van 200 milliárdom, mit akarsz, eladtam a Mercimet. Holott én 1 milliárdból vettem a buk. Azaz. Jó van, de én havertől vettem, azt is Hol? nézed. Segítség, nézzél be nekem egy kocsit. Ja, hát várjál, a lefoglaltakba kell menni. Ja, szia, igen. hello. Jaj, vigyázz, papa, ne üsselek el, hanem muszáj, jó? Jó Fel ez a kéne Ford. boltoljam vele, ez érdekel. Jó ez a Ford, Nem mondom, ez ezt jó. adja nekem aiba. Papó, Na, nekem kéne adjad aiba ezt az Adjál autót, pénzt! pacek. Te román Kéne. csődör, adjál Ezt az pénzt. autót nekem kéne adjad aiba. Ez nagyon pacek. hát az a baj hónap. Jó, van, csak vicceltem, el ne hidd már. Tudom, várj. Menjél tedd le a garázsba, vagy nem tudom. Akkor 3 milliárd. Én nem. Ez az Ha ára szeretnéd, szerelésnek. akkor lecsapanthatsz, aztán ingyen. Na jó, lesz megyek minden. iskolába, sziasztok. Nem vonod, geci. Na szóval Szosziban, veszünk kocsit vagy nem? Hát először ezt rendezed le, azt utána veszünk. Mi? Először ezt rendezed, azt utána veszünk. Na nyisd ki, lerendezem, na. Aha, persze, De elviszed. aha. Nincsen kulcsa. Nincs kulcsom, elhagytam. Menjünk már, vegyünk egy kocsit. Hát. A rendez De már le a hallod? cekket? Akkor Hol van egy automata? várjál. Na? Azt tudja a faszom. Ott bent. Bemész, aztán ott jobbra. A táskát azt... A táskát azt ne vedd le, mert így jó vagy. Adjál, hallod, adjál 98-at. 98 millió? Vagy adjál itt van, vak vagy. Hány millió kell? 108. 108 millió? 108 millió. Az 7 nulla, ugye? 1, 0, 8, 0, 0, 6 darab 0. Hallod, olyat kérdez, az 7 darab 0, nem? Nem, sírul neki. Hallod, 10 darab 0 amúgy. Plusz az elején nem 180, hanem 680. Ezt a dalt küldeni mindenkinek speciál! Minden csibésznek! Minden pujárónak! Levetted Hogy ne már? bolyongjon ebben a nehéz világba! Egyszer tanulja meg ezt a rohadt szerelmet! Ne százszor keresztül Tessék. boldogságot! Hogy Aztán 11 millió kell. jól tudjon Ja. választani! Járjuk el. Szerelmet csak egyszer tudod megtalálni! 11 milliót adni. Azaz. Kibrit? Pa. Tisztel, kapd el. Ami az. Az nem fogy el sosem. Ilyen. De 1 milliót adsz el. Hallod? 100, utána meg még írsz 6 nullát. Akkor összesen 8-at írsz. 1, meg még 8 nulla. Érted, Pati? Na most jó? Na, köszönöm szépen. Ez az? Sikerült. Akkor még kaptam pluszban még. Mert nem tudom abba hagyni, hát. Fogadd el tőlem.
Nem tudom abba hagyni. Üssetek meg. Ja jó, megvan, nem kell. Jó, gyere, menjünk. Vezessél, ha. Most szívben Big Mac. Szivattok engem? Nem csak a kinézet helyén van. Én most be tudtam ülni. Felnét? Hát ja. Lisset, gyere. Azt szerintem az jó gyári, nem? Feketét, vagy valami. Na jó, hát akkor itt hagyunk szabad. Azt mondja, szerintem az jó gyári. Na tegyél valami zenét. Papa, amiért akar. Várjál. De várjál, hogy nem vagytok, akkor nem tudok tuningolni. Jó, akkor kiszállunk. Hát szóval kilettünk tessékelve. Szállj Monkey, Big Mac. Big Mac, szállj ki, mert fél oldala lemegy az autómnak. Szállj ki, már te bánat. Ide jövök. Leszoktatom az urat. Kiszállt, látod? Big Mac, mi a helyzet? Na azt hiszem, nem megyünk kocsit nézni? Na valami Mercit nézzél. Ha az kéne. Nézzetek ki nekem egy Mercit, azt megveszem. De nem az enyémre, te fasz. Ez milyen Merci kerék volt? Brabus volt, Geci. Hát jó, az valami nem kell. ízét nézzél, valami álmkipelni. Azt mondom, mert ez nagyon gama. Meg ha már benne vagy, akkor egy piros lámpát is tehetnek. Ezzel jó nézett ki ezzel a feketével. Vidd csak vissza. Ezzel? Ez jó, ez jó. Ez jó. Szín is jó. Ja. Oké, és akkor meg mit akarsz? Egy piros lámpát rá. Nem az olyan gagyi. Hát én azt szeretem, ne szólj bele. Neont akarsz? Nem muszáj. Akkor... Nem Ez muszáj. meg mi volt? Jó, vezessél nyugodtan most. Te... Szabadjatok. Isten, megbasssz ezt az autót. Na, hogy próbáljam ki? Hát várjál, mert még... Engem csak akar beengedni a saját autómba, aztán még egy... A cigány kurva Isten, bassz. Big Mac, milyen autót adtál nekem? Szar az árja. Na most ülj be. Hát Geci, én leszopom magam. Hoppá, megszokás, ne haragudj. Ülj már be, Big Mac. Hát akkor megjavítjam. Papó, mit csinálsz? Elbuktál. Hagyjad, beteszem a garázsba, meg jó. Jó. Várjál. Na már menjünk az autókereskedésbe. Még van pénzed? Akkor még tuningoljuk még a Merci-ben valamit, gyertek. Akár amit adtál, az fullos? Igen, hát én csak fullos autóval jártam. Ja, azt hittem, hogy... Hogy a cigány Papi majd kurva fizetés. Isten bassza meg, itt tettem be, és most hol van a Mercim? Lefoglalt. Big Mac, Big Mac, a szemed kifolyik. Na, hallod papó, szedd fel Big Mac-et, valamelyik vegye fel egymást. Várj akkor. Már nem tudom, hol lett a Mercim, a Geci folyik bele, itt nincs. Gyere. Jó, és most visszünk és most segbe tolunk. Hallod, nagyon nehéz vagy. Sok Big Mac. Várja, hol van ez Hallod, át. szélvédőt be ne törjed azért. Drága. Ez se rossz kocsi amúgy. Most Ilyen tudjátok, volt. jutott ez eszembe a titok. És ennek világít a ledje hátul, amúgy.
Ezt eladom neked, Big Mac, ha kell. Á, az kicsi milliárdért nekem. viheted. Csak 1 milliárdért elviheted most. 1 milliárdot a tuning bele, mit akarsz? Főleg, Így, hogyha nekem így. fizeted, Hát akkor igen. De nálam is annyi, mivel másfél év minden, elviheted. erre én módosítottam mindent. Hogy Ha így se lesz a Merc, akkor leszopom magam. kiszállok az autóba, és akkor lefoglalom. Ne foglald, de mert letesszük. Igen, engedj már ki. Várjál már. Hallod? Halló? Az mondjuk baj, hogy itt sincs az autó. Az igen. Az jó mondjuk. ez Akkor jó. megették. Hát Big Mac, a gyász ki ez? Visszairattam a nevemre. Akkor leszopsz. Nem, hiába írattad vissza, annyit írsz vele, a kulcs nálam van. Na nézzünk neked valami autót, azt utána megkeressük a Mercimet, mert ideges. Na, oksi. De vegyél ki készpénzt a pap. Hát csak jó, úgy elsőnek megy. nézzük meg, hogy milyenünk van. Éj, Neked papító. akar, Big Mac akarta. Csak barátok vagyunk, jó, nem szóltam. De kell bemenni, hát? Ide, ide. És akkor gondolsz, maradj. jaj. Na igen, mire gondoljak? Szopjál le arra, gondolj. Júj! Én hol látok jó kocsikat? Én miért nem tudok kilépni ebből? Jó, meg, sziasztok. Halljátok? Mondjad. Van olyan 200 milliárd egy kocsi? Van. De Tényleg? nem fogsz kapni szerintem, mivel azok már meg vannak véve. Azt csak átnekem ezt a És mi az a prémium pont? A 2700? Van piros pontod, az azt jelenti, te buzi. Hát szerintem nincs. Hallod? Gyere már keressük meg ezt a kibaszott Mercit. Faszom rakjam bele. Szia Virág, Mizu! Ne menj sehova, most néztem pont a csetet, meg vagy. Mi újság? Mi újság? Nem sok, nem írsz vissza. Igen, mert az a baj, hogy gépen nem látom a chatet, és most a telefon van nálam, és akkor úgy látom a chatet. Arra úgy. Ez az ember. Szevasztok! Te normális vagy? Ezt vettem most hát. Mennyibe vetted? Ennél legfosabb autó nincs. 24 ez- millió. Ez fullosan Addig- tudod mennyit megy? Ez megy 5 fullosan. Mennyit? Miért nem Te jó? normális vagy? Hát 200-ért odaadtuk volna ezt. Ez megy Ez is a 400-zal. tiéd autó, Ez buzi. vezetés. Hallod? Hozzad papa, ezt bezúzzuk Figyeld, amúgy ezt a szürkét. 200 millióért 400-at megy. De ez tényleg 200 millió volt? Ja. Nem 200 milliárd? Nem, ez fullos. Fullos. Melyik a De Corvette? ezt megyünk Aha. bezúzatni amúgy. Be akart az úzatni, de mondta hogy adjuk már ne neked 200-ért.
Messengeren. Nem ja, oké. Mindjárt végzek a live-val, és akkor Na, mi menjünk van? Messengerre. Szerelmem. Kell? Az Isten szarjon le. Na Szoszi van. Na kell? Ez a... Mi az, hogy kipróbálod? Csak úgy megnéztük, beleütsz mennyit valaki megy. Térdeljé? autójába, aztán... Térdeljé? Biztos. Nem Na figyelj, térdelsz? akkor szeretnék tőled egy olyat kérni. Bejössz Na. itt az anyósülésre. Térdelj! Aha. Szia Gino! Na, üljél Most be. én. Aha, így. Van kis Tudsz kojnom. követni minket? De mehetek. Persze tesó. Csősd be az övedet nyugodtan. Élved be az út. Megvan, be van. Menjek, valakivel. Gino, segítsél már! Nagyobb pingem is nem azt csinálja a gépezet, amit kéne. Tud segíteni Gino ebben? Pingem nagyon nagy. Hova vitte te a papu? Jaj, a gyereket megöli. Já, megöli a kis cigány gyereket. Nekem is ez van, nem tudom mi van. Pedig most jött be a neten, most küldték be. Térdelj kutya! Fogd már be, fasz. Térdelj kutya! Kik vannak itt? Ez ki? Honnan tudjam. Az a barátom, a híró, megbízom. Jó. Gyere híró! De miért ülsz csak úgy be? Híró, nyugodjál meg, ne féljél, gyere. Hello, szia. Gyere, bocsánatot kell kérjen a gyerek, ne féljél, gyere. Figyelj, az a gond, Papa, add át a fegyvert, papa. mivel már láttad az arcomat, azért sajnos kell egy olyan dolgot tennem, hogy te rám soha így soha az nem életben meghal nem hamar. léptél. Hát ez nem lesz jó. Ja, nem. Szóval Papa, besegítettem neked. most vagy eldöntöd, Bocsánatot kérsz? befogod a pofádat, bocsánatot kérsz, vagy Térdre hullasz. el kell köszönnöd itt mindenkitől. Kösz szépen. Ez ilyen baráti. Na, hát Ajándék. akkor Na. szerintem választott is. Hoppá! Az igen. Hát, megérdemelte, ha ellopta a kocsidat. Hát, Mehetünk, papám. Segítettem. hát azért még nézzük már át, hogy mik vannak nála, Ja, nem? jó, oké. Meg tudod nézni? Persze. Ez felébredt. Hirtelen. De hogy? Nem tudom, Hát ezt meg hogy? Terminátor. Az igen. És ki is lépett. Aha, az azt jelenti, hogy Ropi alól kilépett, ez érdekes. Az